Mélyen belül érzed, hogy az élet több, mint az állandó, kiszámítható kényelem és karrier utáni hajsza, vagy a felszínes célok vég nélküli kergetése. Vágysz a folyamatos átalakulásra, valódi önismeretre, a magasztos intenzitásra életed minden területén. A tantrikus művészet csodálatos kulcsokat ad mindezekhez. Megtanítja, hogyan válhat minden pillanat, egy mozdulat, egy tekintet, egy érintés, egy kapcsolódás, meg annyi mesteri ecsetvonássá életed vásznán. Lehetőséget nyújt kifejleszteni azokat a minőségeket, amelyekre minden alkotó és minden szellemi kereső joggal vágyik. Fókusz, harmónia, kreativitás, empátia, belső szabadság. Megmutatja, hogyan építheted be mindennapi életedbe a szépséget, a szentséget, az igazságot és az extázis megrendítő csodáját. És mindez egy művészi közösség mágikus terében, ahol az ősi okkult tudás és az univerzális törvények életre kelnek, és a mély, ezoterikus tudás megszerzésének folyamata egy igazi beavatás formáját ölti. Gyere, és ébreszd fel magadban az ihletett művészt, a tökéletes szeretőt, az istenire szomjazó szellemi keresőt, és hagyd, hogy életed ragyogó, másokat is megihlető műalkotássá legyen.